Hello everyone! Sok szeretettel köszöntelek a YouTube csatornámon ismét, és ahogy a rövid videó után megint egy hosszabb, picit ilyen magyarázatos videót teszek föl, illetve szeretnék beszélni erről a fantasztikus italról, de mielőtt rámegyünk erre a fantasztikus italra, egy pár szót a Walkerről és a Walker családról. Glasgow mellett kezdte el Johnny Walkernek az édesapja a gazdálkodást egy uradalmi birtokon, és ott tulajdonképpen egy üzletet nyitott, ahol különböző termékeket árusított. Aztán az 1820-as években korán meghalt, és fia Johnny Walker vette át az üzletet, és kezdte el, vagy hát inkább folytatta az ottani árucikkeknek az értékesítését. És miután valamilyen szinten elkezdtek már foglalkozni az itallal, és akkoriban is volt már single malt, de Johnny Walker számára a single maltok azok nem hozták ugyanazt a kiegyensúlyozott ízvilágot, éppen ezért elkezdett blendideket készítetni, illetve készítetni. És tulajdonképpen megalakult a Johnny Walker már. Az elején még Walkersként hívták, és aztán később vált Johnny Walkerré, de 1820-tól gyakorlatilag úgy tekintünk rá, mint egy olyan árucikkre, amiből ma már 130 millió palackot adnak el éves szinten. 200 országban értékesítik a Johnny Walker különböző palackjait, és ahogy említettem, még egyszer ezt a számot szeretném visszahozni, 130 millió palackkal adnak el. Szerintem ez egészen elképesztő. És az a sétálós kép, ez a Still to Walking márka, az gyakorlatilag azóta jelen van. Ennek a 18 évesnek az elődje, amit korábban vásárolni lehetett, az a Platinum volt. A Platinumot kivezették, az is 18 éves single maltokból állt, és ha jól emlékszem, vagy jól olvastam, akkor 18 különböző single malt keverékéből állítják össze egyébként ezt a 18 éves blended whiskyt, ami ma már a Diageo-nak a tulajdonában áll, mint egyébként meg annyi lepárló Skóciába. A doboza impozáns, nagyon jól néz ki ez a tető is, szerintem ad egy exkluzivitást ennek a tételnek, vagy ennek a palacknak, és hát a palack az szerintem egészen parádés. Nézzétek nyugodtan meg! Nagyon elegánsra sikerült. Rajta hagytam még azt a kis címke fölötti részt, amiben ugyanúgy benne van ez a sétáló ábra, és a fadugóval van, és rajta van a 18-as szám, ami jelzi azt, hogy minden olyan single malt, amelyet beletettek, az legalább 18 évig érlelték, ami ugye azt is jelenti, hogy akár idősebb italok is lehetnek benne. Már bontva volt, úgyhogy egy picit dekantáltam. A mézet érzem rajta, nyári gyümölcsöket, alma, barack, nagyon jó illatokkal rendelkezik, elképesztően elegáns, tényleg. Azt gondolom, hogy ez ajándékként, vagy igazából nagyon jó. Rátették erre is az 50 forintot, ezt külföldön nem biztos, hogy értik, de itthon ennek különös jelentősége van. Megnézem egyébként azt a visszaváltót, ahol visszaviszik ezt az üveget, és ad érte a gép 50 forintot. Remélem nincs bennem rossz májúság. Nagyon jó az illata. Egy csepp tőzegességet sem érzek rajta, pedig az ízében, amikor kóstoltam, akkor éreztem,
gyönyörű szép színe van az italnak, és ugye a blendednek vagy hát így általában a blendedeknek az igazi értéke, hogy ugyanazt a színt, ugyanazt az ízt, ugyanazt az aromát, ugyanazt az illatot tudják produkálni, reprodukálni tulajdonképpen szinte bárhányszor. Ehhez ugye az kell, hogy a különböző single maltok különböző, hát hogy nem ugyanolyanok a single maltok, hiszen nem ugyanolyan a forrásvíz, nem ugyanolyan a gabona minősége, tehát hogy nem tudnak a single maltokból pontosan ugyanolyat csinálni, csak nagyon-nagyon hasonlót, éppen ezért kell úgy válogatni a hozzátevőket egy blendedhez, hogy azok ugyanazt az ízhatást adják ki. Szerintem ez művészet. Az ízében határozottan van egy kis tőzegesség, de csak egy ilyen nagyon-nagyon leheletnyi. Ez egy nagyon finom ital, és nekem kifejezetten hozza az igazi scotch ízhatást. 40 fokra állították be, erről már én nagyon sokszor regéltem, nem akarom túlhúzni ezt a dolgot, az ízhatás szerintem kölcsönzi az alkoholtartalom magasságát, vagy éppen alacsonyságát. Ez egy nagyon jól összeállított, nagyon jól összeragott blended. Azt gondolom, hogy várakozásomon felül van. Nem egyszer kóstoltam már, és van is itthon Blue Label. Bízom benne, hogy aki Blue Label fan, az nem fog ezért megrólni rám, de azt gondolom, hogy simán vetekszik vele. Hát töredék áráért, tehát hogy azt még azért érdemes hozzátenni. Nem olyan impozáns, nem kék az üveg, hanem áttetsző, fehér, és csak egy 18 van rajta. Nem az, hogy Blue Label, de az ital az nagyon jó. Úgyhogy, ha tehetitek, akkor kóstoljatok ma is viszkit. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és további szép napot kívánok. Cheers!